Sziasztok! A mai videóban keretes fűrészekről szeretnék beszélni egy kicsit. Ugye ez a bushcraft fontos rész, az eszközkészítés, és ebbe beletartozik a keretes fűrész. Ugye ennek is már több százmillió éves hagyománya van, úgyhogy érdemes tudni ezeket a dolgokat. Szerintem egy tök jó hobbi projekt, és egy pár megoldást fogok bemutatni. Mindegyiknek van előnye meg hátránya, ezekről fogok beszélni. De már most az elején csalódást kell okoznom, mert ez nem fűrész készítő videó lesz, tehát aki erre számít, az nem ezt a videót keresi. Akkor nézzük az első verziót. Szerintem ez a leggyakoribb és legegyszerűbb elkészíthető megoldás. Ugye áll két függőleges tartóból, egy keresztmerevítőből, még egy ilyen feszítőpálcából. Lényegében az összes fadarab a fűrész hosszával megegyező méretű. Felülre is elég egy sima madzag, körülbelül 10-szer mentem körbe egy ilyen sima, nagyon egyszerű madzaggal, és elbírja. Ugye, ahogy mondtam, az előnyök közé tartozik az, hogy 1-2-3 darabból áll meg ebből a pálcából. Ugye itt van egy V alakú bemetszés, itt meg le van ékesítve mindkét végén. De szerintem itt már látja mindenki, hogy mi a probléma ezzel a megoldással, vagyis hát mi a kockázata. Ugyanis itt belevágunk az évgyűrűkbe, függőlegesen gyengítjük a stabilitását ugye a függőleges tartónak, ugye itt is, és mivel ugye feszítjük itt is, meg itt is, a feszítő erők erre akarják húzni a függőleges tartót, és ugye itt látszik, hogy el is tört. És hát én ezt szándékosan törtem el, hogy ezt be tudjam mutatni. A hátrányok közé lehet még sorolni, hogy ugye a kereszttartó és a penge távolsága meghatározza az átmérő, amit el tudunk fűrészelni. És ez nem állítható. Tehát ahova bevágjuk ezeket a bemetszéseket, akkor fix méretű keretes fűrészt kapunk. Nem lehet állítani. Meg végezetül annyit, hogy ugye itt ütőfázással be van ütve, be is lehet fűrészelni, bár nem erre van kitalálva a fűrész, hogy száliránnyal párhuzamosan vágjon, illetve itt is van egy bemetszés, hogy helyén tartsa a fűrészt, és mindkét oldalon van egy constrictor knot, hogy megakadályozzuk, hogy ez a repedés elszaladjon. És egyébként ironikus, hogy mindegyik fűrész elkészítéséhez kell egy fűrész. És akkor szétszedve is megmutatom a dolgokat. Itt filztollal már behúztam az éreket, hogy jobban látható legyen, hogy mi is történt itt. Itt minimum az átmérő 1/3-áig kell bevágni, de maximum a feléig. Itt felül is a madzagtartó helye. Ki van vágva, a végek le vannak kerekítve, hogy ne szállasodjon. Itt is a pengetartó rész be van nocsolva. A kereszttartó pedig ékesre van csinálva. És ez is nehézsége amúgy, hogy tökéletesen el kell találni ezt az illeszkedést, tehát nem jó ilyen tessék-lássék módon. Ugye itt rosszul van megcsinálva, és ugye ezért törik, hogy nem érintkezik a kellő szögben, meg a kellő felületen, és egyszerűen el fog törni. Következő verzió a Morse-Kohansky féle keretes fűrész. Ugye ez már a nagypengés verzió. Szerintem egy nagyon egyedi és érdekes megoldás.
Nagyon sok előnye van, illetve azért itt is van egy-két nehézség, amivel az elkészítés során lehet szembesülni. Nézzük a felépítését gyorsan, ugye ugyanúgy meg van oldva, tehát be van vágva a pengeinek a helye. Itt most egy ilyen akácfadarabbal van kipöckölve. Ugye itt a konstruktornot, hogy a repedés ne szaladjon el. A középtartó itt 2 darabból készült, és 3-szögben stabilizál. Tehát abszolút érezhetően nagyon stabil. Illetve van egy feszítő, ez jelen esetben berántó zsinór, mert ez statikus, tehát nem nyúlik. Szemben a parakorddal, ami keretes fűrészekhez meglepően veszélyes, mert akár 30%-ot is tud nyúlni, tehát a végtelenség tudja szinte feszíteni az ember. Rettentő mennyiségű ilyen torziós energiát tárol el, és hogyha eltörik ez a fadarab, vagy kirepül, akkor az hát komoly sérülést tud okozni, hogy kiüti a fogunkat, vagy akár a szemünket is. Úgyhogy, de erről majd egy külön videóban, de semmiképpen sem ajánlott parakorddal feszíteni ezt. A középtartó ugye 2 darabból áll, és ez a nagyon nagy nehézsége ennek, hogy el kell találni ezt a szöget, amit ugye mondani könnyebb, mint megvalósítani, illetve 3 darab konstruktornottal van összefogva, szándékosan 3-féle madzagot használtam, ez valami nagyon gagyi parakord utánzat, ez egy berántó zsinór maradék, ez meg egy parakordnak a külső része, tehát nincs benne a fehér szálak, ami a parakord lényegét adja. Ez feszül rá igazán erre, a másik 2 csúszik. Hát ugye ez ilyen kúpos megoldás. Nagy előnye ennek a fűrésznek, hogy itt már nem vágunk bele a rostokba, mint ahogy az első verziónál, hanem csak le van laposítva. Tehát itt már nincs bemetszés, nem gyengül a struktúrája, itt is laposan feszül neki. A másik oldalon ugyanez történik, tehát itt csak le van laposítva egy kicsit, pont annyira, hogy itt fel tudjon feküdni. És itt mutatnám a másik nehézséget, hogy ezeket a síkokat is nehéz amúgy áttalálni. Itt nem illeszkedik tökéletesen, és emiatt egy kicsit, nem tudom mennyire látszik majd, de kicsit kifeledül. Tehát ezen még majd lehet alakítgatni. Illetve be van feszítve, ahogy mondtam, egy berántó zsinórral. És lényegében ennyi. Ami nehézség, ahogy mondtam, hogy ezt a szögeket és a síkokat nehéz áttalálni, hogyha nincs gyakorlata az embernek, tehát ezt nem fogja összeimprovizálni, illetve 1, 2, 3, 4 darabból készül, tehát ez az egyetlen megoldás, ami 4 darab fából készül, az összes többi 3-ból, tehát emiatt egy kicsit nyersanyag igényesebb, illetve itt a kisebb madzagokat is kell használni, ami szintén egy plusz nehézség lehet, ha nincsen ilyen maradékunk, de ettől függetlenül ez egy abszolút stabil konstrukció. Ennek a kereszttartó megoldásnak további előnye, hogy fel le lehet csúsztatni, attól függően, hogy mekkora átmérőjű fát szeretnénk vágni, tehát van mozgásterünk. Tehát ez nem egy fix megoldás ilyen szempontból, hanem oda tesszük a középtartót, ahova a helyzet megkívánja. Aki végleges verziót csinál, vagy hosszú távra, az ide be tud ütni 1 szöget, 2 szöget, ide is szöget, és van egy nagyon komoly és stabil keretes fűrész. És végezetül a harmadik verzió, a Kerli Harton által kitalált
keretes fűrész megoldás. Kelly az Morszkovanszkinek a tanítványa, és hát most arra már utódja, mert Morszkovanszki már nem él, és róla van elnevezve ez a design. 3 darabból áll, illetve a megszokottól eltérően 2 darab madzaggal van megfeszítve. A függőleges tartókarja ugyanolyan, mint a többinél, tehát van egy bemetszés, ami bemegy a penge. Itt is egy bemetszés, ami helyén tartja. Konstriktornot, hogy ne szaladjon el a repedés. Középtartó, illetve a 2 feszítő madzag, szintén berántó zsinór, hogy ne nyúljon, ne feszüljön. És több előnye is van ennek a fűrésznek. Például egyszerűbb konstrukció szerintem, mint a Morszkovanszki verzió, mert csak 3 darabot kell megcsinálni, és nem kell kötözgetni különféle csomókkal. Ugyanúgy követi az elvet, tehát nem vágunk bele a rostokba, tehát megvan a függőleges stabilitása ennek a függőleges tartónak. A filztollal behúztam az éleket, majd mindjárt megmutatom, és a középtartó is kellően masszív. És így csatlakozik egymáshoz a 2. Tehát egy 90 fokos bemetszés van a végén, illetve az 1/3-ára le van lapítva. Ezt talán egy kicsit nehéz eltalálni a síkokat, illetve egy tökéletes derékszöget csinálni, de így illeszkedik a függőleges tartóhoz. Itt remélem látható az életet, ez is 90 fokosra van megcsinálva. És ennek ez a nehézség, hogy tökéletesen kell illeszkednie. És ugye innen már látszik, hogy ez a nagy előnye ennek a megoldásnak is, hogy állítható a középtartó és a penge távolsága, tehát van lehetőségünk játszani ezzel. További előnye, hogy nem csak 2 ponton feszít, mint az előző 2 megoldás, hanem 4 ponton. Ezért rettenetesen stabil, már érzetre is, tehát ha az ember csinál egyet és a kezébe veszi, már lehet érezni, hogy mennyire stabil. Illetve csak zárójelben megjegyzem, hogy itt a 2 zsinór, ugye az egyik alul van, a másik meg felül. Tehát nem megy át egymáson bújtatva, hanem ezért kell megfelelően ugye felkötni. Az ízlés dolga, hogy itt benocsolja ez az ember a helyiket, vagy nem. Én most még nem tettem meg, mert ez nem egy végleges verzió. De nekem ez a személyes kedvencem, úgyhogy én emellett a megoldás mellett teszem le a voksomat. Aki kedvet kapott ilyen fűrészek elkészítéséhez, annak sok sikert kívánok!